Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket! Rég nem volt videó, és így most úgy döntöttem, hogy szakítok időt, hogy azért legyen. Azt nézzük meg, hogy november és december folyamán milyen fontos esemény, milyen fontos találkozás jön. Úgyhogy válasszál csoportot, válasz szívecskét, jó? Az első lesz a fehér szívecske, és a második a zöld. A zöldet most félretesszük, és marad a fehér. Milyen találkozás? Egy kávé, vagy egy jó meleg tea, vagy egy forró bor, mert hogy ennek jön most az ideje, és mi megnézzük, hogy kinek milyen fontos találkozás jön az életében. Remélem, hogy mindenki jól van. Remélem, hogy hallani fogjátok a videót, nem tudom jobban feltenni a hangot. Valakinek egy tisztázó beszélgetés fog jönni. Valami, amit ki kell takarítani, valami, amit helyre kell rakni. Meg kell tisztítani, igen, de kedvességből fog jönni. Ilyen kedves, olyan valamit kell letisztázni, ami mindkettőtöket nagyon lelkileg megviselte. Nagyon lelkileg megviselte. Nézzük meg, hogy miről szólt ez, hogy lelkileg megviselni. Egy távozás. Az azt jelenti, hogy valakinek ide olyan beszélgetés jön valakivel, akivel ebben az évben szétmentetek, vagy szétváltak utaitok, vagy egyszerűen csak harmadik személy volt a képben. Jó? És ilyen kedves gesztussal valaki felajánl egy találkozást. Mit szeretne mondani neked ezen a találkozáson? Mivel fog indítani? Mi az, ami őt készteti afelé, hogy találkozzon veled, és hogy ezt az egészet tisztázza? Sokáig hagyta, hogy ilyen önmarcangoló, önvádaskodó helyzetben, módban volt ez a személy, és inkább elment ettől az egész szituból, és megpróbálta önmagát meggyógyítani, önmaga lelkét gyógyítani, és adott magának egy ilyen úgymond lelki szabadságot. Valaki a lánya miatt, a gyermeke miatt, szóval vele tudott kikapcsolódni ebből az egészből, ami veletek történt, csak vele tudott úgymond ebből az űrzavaros, önvádaskodó helyzetből kikeveregni. És van itt egy életre szóló kapcsolat, amelyben valami megváltozott. Nekem ez nagyon úgy jön le, hogy valaki olyan fog neked jelentkezni, aki nem volt szabad, akinek volt egy társa, vagy esetleg házasságban élt, és azért nem tudott kibontakozni a ti kapcsolatotok. És most eljön, és elmondja az igazi érzéseit. És mindazt, amit ő lelkileg megélt ezen az úton. Gondolom választotta ő az eddigi kapcsolatát, és mindent megtett érte, beletett tanulni az apai, de mégsem jött össze. És most úgy konkrétan kirajzolódott, hogy
mintha most gyújt volna fel a fény, és most már tisztán. Most tudja megfogalmazni az érzéseit, azért jelentkezik most. Ez lehet egy év után, ez lehet hosszú idő után. Pontosan itt a fény, Shining Star, úgyhogy itt a fény. És az, hogy te egy igazi régi, ez ilyen régi szerelem, ez ilyen nagyon mély, nagyon rég, nagyon múlt életből jöhet. De lehet a gyermekkori is. Jól érzi magát veled. És te ilyen igazi templom vagy a lelkének. Szóval, ha veled van, akkor megleli a nyugalmát, a lelki békéjét. Jó, azért vegyük fel a szemüveget. Nos, egy ilyen valaki fog feléd nyitni, egy találkozás erejében egész biztosan. Még ez a szív is egészen tiszta, ugye ez a holdkő, és itt is kijött a hold, szóval fény fog derülni az összes titokra, az összes nem kimondott gondolatra, érzésre. Mit akar ő ezzel a találkozással így fizikai síkon, vagyis földi síkon elérni? Mit szeretne? Egy torony állapot, ami azt jelenti, hogy végre ki szeretne szabadulni abból a toronyból, amelyben ugye minden szép és jó, csak nem érezte jól magát. Szóval abban a helyzetben, ami most van, az úgy nem jó. És akkor ezt úgy gondolja, hogy ez csak egy ilyen gyors, úgyhogy lehet, hogy hirtelen lesz ez a megjelenése, vagy az, hogy egyáltalán kontaktálni fog téged. Aztán nagyon lassan megbeszél egy ilyen fajta, vagy egy utazás, ahol meg tudjátok beszélni az olyan dolgokat, amelyek ő szerinte előre vinnék ezt a kapcsolatot meg. Most gondolom, vagy abszolút nulla a kommunikáció, vagy nagyon ilyen titokban merült. És azt szeretnék feleleveníteni, ami ugye ez a régmúlt szerelem, ez a gyermekkori, ez a tiszta, mindenféleképpen úgy fogja gondolni, hogy ez a találkozása egy lépést fog tudni tenni. És lesz benne egy ajánlat is, amely elsősorban ilyen nagyon nem érett módon lesz feltéve. Nagyon nem érett módon lesz kikommunikálva az ő részéről, de a mögötte lévő érzések, azok viszont óriásiak. Egy új szeretetteljes kezdetet szeretne, amely megmaradna, amely tartós lenne, amely egy életre szólna. És földi síkon, és meg kimondottan egy új kezdetet, egy új ajánlatot, amely kivitelezhető. De mivel itt annyira kezdetleges, és ilyen nem annyira érett módon fogja ezt kikommunikálni feléd, aki királynői minőségben áll, és egy érett, lelkileg, érzelmileg érett nő vagy, hogy ezt
úgy fogod gondolni, hogy ez lehet egy kibékülésnek a jele, és egy olyan ajánlatnak, amely a 10 pohározó, 10 kehelytől több nincs. Úgyhogy ezt te már vártad rég, és egy lovagot vártál, egy aprót helyett. Vagy egy lovagot, igen, vagy egy ilyen királyt, amely ugye a földi síkon teremt. És nagyon stabil. Nos, mivel itt az aprót fog jönni, és te mást vártál, és nagyon sokáig voltál ebben a kalitkában, melyben az álmaidnak éltél, de azok nagyon odaláncoltak ezekhez a gondolatokhoz, hogy csak vártál, várakoztál, és nem történt semmi. Itt szerintem itt ez a nagy csodás ajánlat, bár apró formájában, neked egy kicsit késő fog érkezni. Jó? Nézzük meg azt, hogy hogyan fogod ezt te fogadni. Mi az, amit majd mondasz neki? Mi az, ami mi lesz a te reakciód? Igen. Hogy ez nem elég, itt elsősorban azt fogod látni, hogy ő szeretné letudni azt a fajta bűntudatát, ahogy nem cselekedett időben, és hogy ezt most szeretné stabilizálni. De még látod, hogy a szívében nagy az űrzavar és nagy a fájdalom, mert nem sikerült neki valami olyat stabilizálni otthon, amelyben bízott, mert ugye újból itt a 10 kehely, és ő így még nagyon negatív módban fog közeledni hozzád, és te ezt már nem szeretnéd. Nem szeretnéd megoldani az ő életét, és rájössz, hogy neked nincs benne keresni való, szóval, hogy te egyedül, a te utad az egészen máshol tart. Már nem fogod magadat hagyni belehúzni az ő negatív gondolkodásmódjában, abba a pontba, ahol az ő élete tart. Nem. Látod, hogy abszolút nincs benne részed. Annak ellenére, hogy, és ez lesz a legnagyobb nyereséged, amit ebből ki fogsz hozni. Ez egy olyan, mintha egy utolsó találkozás, vagy egy utolsó próbálkozás a részéről, hogy ebből igenis te ki fogsz tudni sétálni. Nagy lendülettel. És ez volt a pakli ajánl. Szóval a te lelki és érzelmi életed abszolút új. Új utak, új helyek. És ebből az egészből, amit neked ő elmesél, elmond, ettől te el fogsz tudni sétálni nagyon szabadon. Mert nem fog tudni téged lehúzni, nem fog tudni magával húzni. Jó, ez lesz a te reakciód. Megnézzük, hogy milyen kapcsolatban maradtok a jövőben, ha ez a találkozás lezajlik. Egy gyógyító pillanat lesz ez mindkettőtök számára. Egyedül fogtok menni saját
utaitokon, de lesz egyfajta védelem, ami, ha bármi baj történik, ha bármi, minden húr szakad, minden kötél szakad, és nincs kihez szólni, akkor itt mindig megmarad ilyen nem azt mondom, hogy tartaléknak, de meg lesz beszélve, hogy ha az életben tudtok egymáson segíteni, akkor ott vagytok egymásnak. És ugye, mivel olyan nagyon régi ez az ismerettség, ezt nem lehet letörölni, kitörölni az életetekből, szóval ez igenis ott fog lenni később is. Ez nagyon szép. Fel fog tudni éledni ez a kapcsolat, de nem olyan szinten, hogy párkapcsolat, hanem egy egészen új formát ölt. Szerintem ez nagyon szép lett. Ez szólt valakinek, aki a fehér szívecskét választotta. És mi megnézzük a második csoportot. Milyen találkozás, kivel vár rátok. Jó. A második csoport a zöld szívecske. És a zöld szívecskés csoport milyen találkozásban lesz részed az év végéhez való időszakról beszélünk, szóval ez az október vége, november, december, ez már igazán nagyon gyorsan elszalad. Milyen találkozás vár azokat, akik a zöld szívecskét választottak? Valami, ami nagyon fontos, mert a fókusz ott volt. Valaki, akivel kétféle út is volt, kétféle híd is volt, és mégsem történt meg a találkozás, vagy az együtt út. Nem találtátok meg, mert hogy nagyon gyorsan vége lett. Szóval mielőtt átmentetek volna a hídon, véget ért. Itt nem egy nagyon hosszú, nagyon régi, nem ilyen történetről van szó. Az első csoport igazán egy nagyon, vagy egy múlt életbeli szerelem, vagy egy gyermekkori szerelem, vagy olyan valaki, aki nagyon sokáig az életed része volt, szóval múltból valaki. Itt ez olyan valaki, akire fókuszáltál, volt két lehetőség is minimum, ahogyan össze tudtátok volna hozni, és mielőtt összehoztátok volna, megtörtént a befejezés. És miért történt meg ez a befejezés? Mert ez itt nagyon érdekes. A hűséggel volt itt a gond. Valaki a hűségét és a stabil élet módját nem tudta. Mintha valaki mindig úton lett volna, és nem tudott volna boldog lenni egy helyen, egy személlyel. Most nem azt mondom, hogy ez a személy, ez lehet férfi vagy nő, mindegy, ahogy 5 másik partnere van, de az élete annyira mozgásban van, és helyváltoztatásban, hogy neki ez a kapcsolat azt jelentette volna, hogy igenis le kell horgonyozni, igenis hűnek kell lenni ehhez az életmódhoz,
és neki ez egy óriási nagy kihívás volt, és nem tudta megmászni ezt a hegyet. Jó, ilyen valakiről van szó. Ha neked nincs ilyen személy, vagy nem volt ilyen helyzet, akkor nem muszáj végignézni, ez nem neked szól, jó? És akkor megnézzük, hogy ilyen valaki, ha eldöntötte, hogy ezt mégse meri bevállalni, miért fog most jelentkezni? Eddig ebben az időszakban, amelyben nem találkoztatok, a saját életét, a saját énjét próbálta összehozni. Nagyon sok mindent tanult, és egy egészen új életmódot, és egy új élet szakaszban kezdett. Nagyon sok új dolgot csinál. Egy új munka lehetőség, külföldi munka lehetőség, egy egészen, mintha egy új személyiséget vett volna fel ez a valaki. És megtanulta, mi az, hogy áldozatot hozni. Valamiért. Itt kimondottan önmaga felemeléséért. Valakinek ez egy álom megvalósítása volt, ez a projekt. Szóval itt én úgy látom, hogy valaki elment külföldre, vagy ha nem külföldre, akkor is egy olyan új munka lehetőséget kapott, amely őt egy óriási nagy lépéssel felemelte egy nagyobb szintre, egy magasabb szintre, és ő ezt mindig is szerette volna. De miért fog jelentkezni? Azért, hogy ezt elmondja, hogy ő ezt megtette, hogy ő ezzel nagyon nagyot lépett a ranglétrán az ő szemszögéből. Ezt szeretne neked megmutatni, hogy ő mennyire, hogy miért is volt az, hogy akkor abban a pillanatban nem ezt a kapcsolatot választotta. De el szeretném most mondani, hogy ő mi mindent tett meg, és milyen nagy utat járt be ez alatt az idő alatt. Mit szeretne még mondani, miért most jelentkezik? Igen, meg szeretne mutatni önmagát. Ez ugye az aranyalma az jelenti egyfajta kihívást is, és az, hogy az álmaiban még mindig ott van. És hogy az intuíciója vezeti hozzá. De neki te egy csillag vagy, melyből lehetne egy új élet. Szóval most van kész arra, hogy veled meghozza ezt az új élet lehetőséget. Ugye a gyermeket tartja egy anya, és szeretetteljesen néz rá, figyelj? És ő is ilyen módon fog rád nézni. Most tudja neked azt adni, amit akkoriban szerettél volna. Ugye először az embernek meg kell hozni a saját döntéseit a saját életében, megerősödni, és csak akkor tud a másik személlyel boldog lenni. Megnézzük, hogy mit vár, vagy mit szeretne ebből a találkozásból kihozni. Jó? Hogy mi az, amit a földi síkon szeretne ebből kihozni. Hogy miben reménykedik. Hogy elmúlik ugye ez a csiki-cukor állapot, mindketten gondolom valahol még úgy tudatalattiban ott vagytok, hogy ez megrekedett szinten. Ezt a óriási nagy csalódást szeretné maga mögött hagyni, és egy egészen új kezdetet szeretne ennek adni. De nem egészen tiszta módon.
jön ez a sors változása, mert hogy ő hozza az érzéseit, és az óriási nagy lehetőséget arra, hogy ebből elinduljon valami új. Ő ezt igenis sorsfordító pillanatnak éli meg. Mert úgy gondolja, hogy az élet nem volt igazságos vele, hogy ezt a nagy lehetőséget, ezt a munkahelyi lehetőséget, karrierben való felívelő lépéseket akkor hozta neki a sors, mikor épp vele találkozott. Amúgy lehet, hogy ez a személy nem volt nagyon ilyen érzelmeket kimutató valaki, és most mintha egy kincset lelne meg azzal, hogy az érzéseiről igenis beszélni tud. A hold lapja kijött az első kirakásban is, úgyhogy itt nagy titkokról és nagy érzelmi, lelki bánatokról lesz szó mindkét esetben. Le kell tenni, ugye már a titkboktól nincs több, és ezt a óriási nagy terhet, ha leteszitek, akkor ő úgy gondolja, hogy ebből igenis, még most is, nem késő, lehet egy új kapcsolat. Mindkettőtöknek bele kell tenni valamit valamiért. Ez a reménye ennek a valakinek, aki ilyen módon visszatér egy találkozás erejére az életedbe, egyelőre egy találkozás erejéről beszélünk. Nézzük meg, hogy téged ez, hogy te mit fogsz erre lépni, te mit fogsz ehhez szólni, neked hol tart az életed, hogy ez neked időszerűen lesz. Ahhoz képest mennyit vártál, ez egy gyors pillanat lesz. Már olyan helyzetben talál téged ez a felkérés egy találkozásra, hogy nem leszel dühös erre a személyre, az jó. És végül is valahol vártad, hogy ez úgy rendeződjön köztetek. Azért annak ellenére, hogy dühös nem vagy, de mivel nagy volt a szerelem, a szeretet, és nagyok voltak a lehetőségek, és te akkor nagyon nagyot csalódtál ebben az emberben, ebben a személyben, mert lehet ez férfi vagy nő is, így most már nagyon óvatosan nézel a találkozás felé is, bár tudod, hogy ez volt mindig is az álmod, és szerettél volna egy új kezdetet, de itt a halállapja, mely ebben a kontextusban azt mondom, hogy egy újra élet férfiról beszélünk, mert a érmék királya ugye az földi síkon megjelenő személy, aki megjárta a saját útját, úgy fogod gondolni róla, hogy igenis itt is van a torony effektus, és mikor már véget ért a tanulási időszak, akkor eljön neked elmondani, hogy be kéne fejezni ezt a felfüggesztett helyzetet, amelyben vagytok, és nagyon szépen és lovagias módon kimutatja az érzéseit. És egy új kezdetet szeretne mindenféleképpen, te is úgy fogod érezni, hogy ebből lehetne valami. Nagyon szép annak ellenére, hogy sok mindent megéltél. Mármint lelki mélységekben nagyon vele vitt ez
ez a eltávolodás. Nézzük meg, mi lesz ebből. Ha így mindent elmond, ha te is nyugodt körülmények közt fogod tudni fogadni közeledését. Nézzük meg, hogy mi lesz ebből. Egy fejlődés egész biztosan. Még mindig úgy fogod érezni, hogy sok mindent kell tenni ezért a kapcsolatért. Mindenféleképpen látom az erotikát, a vonzódást, az érzelmi kiteljesülést. De viszont azt is, hogy a tükörbe kell nézni, hogy ez az, ami titeket egybe fog hozni. Az is lehet, hogy mindkettőtöknek gyerekek vannak, és ott is lehet most a gond. Olyan, mintha egy külső hang mondaná nektek, hogy mi az, ami helyes. Ez egy univerzumnak az ereje, amely tudja hozni nektek az új életet, sőt, valakinek még egy új gyermeket is. De úgy fog kezdődni, hogy nagy lesz a szeretet, szerelem kimutatása, nagy lesz a vonzódás, az erotika köztetek, de én nem, nagyon őszinte leszek, nem látom itt még a közeljövőben azt, hogy ebből egy olyan kapcsolat tud kialakulni, olyan stabil, olyan alapokon meglévő kapcsolat, amely kibírná az élet próbáját. Ez olyan... Örülünk, hogy egymásra találtunk, ki tudjuk mutatni az érzéseinket, én is szeretlek, te is szeretsz, meg tudjuk azt élni a fizikai síkon, de az, hogy ti ketten együtt lakjatok, éljetek, hogy az még itt nincs. De az nem azt jelenti, hogy ezt nem lehet kihozni belőle, csak mondom, hogy esetleg így indíthatjátok az egészet a találkozás után. Nagyon sok mindent kéne neked is megtenni érte, és neki is. Ott lehet, hogy távolság van, lehet, hogy valami gyermekek vannak még, ami... Lelkész, igen. Igen, itt a szerelem az a fő, szóval szerelem a tinta, amivel írod ezt a történetet, amivel írjátok, de abból, hogy ez egy igazi, igen, itt lehetnek anyagi gondok is, azért nem lehet megoldani az együtt élést. Valaki valamilyen veszteséghez ér anyagi szinten. Szóval itt ilyen nagyon praktikus, nagyon földi síkon megoldandó feladatok várnak mindkettőtökre ahhoz, hogy ezt a kapcsolatot egy igazán komoly, stabil és tartós alapokra lehessen tenni. Jó? Megpróbáltam valami következő lépésben továbbra vinni ezt a kapcsolatot, de mindig csak ez mutatkozik. Szóval ez azt jelenti, hogy ez mindenféleképpen meg fog kelleni oldanatok. Mindenféleképpen van ott ilyen valami nagyon sok, 2-3 síkon folyó, praktikus
dolgok, melyeket földi síkon meg kell oldani ahhoz, hogy együtt tudjatok lakni. De most azt kérdeztem a táncától, hogy tud-e ez stabilizálódni, tud-e ez tartós kapcsolattá válni, és még az inga sem mond semmit. Ezek szerint ez még annyira ezen függ, ezen múlik, hogy ezt ti meg fogjátok tudni lépni. Jó? Na, ez volt az zöld szívecskés csoport. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Sziasztok!